szerintem nem azt kéne, hogy eldöntse, hogy kinevelhet gyereket, hogy mi a neme, vagy mi a párjának a neme, hanem ennek a vizsgálatnak kéne eldöntenie, és nem az állami befolyás által. Tehát szakemberek döntsék el, hogy én alkalmas vagyok, vagy nem vagyok alkalmas. Ne azért, mert ezt valaki kitalálja odafent, teljesen érthetetlen okokból. Így gondolom. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Szerintem sokkal jobbat úgymond nem kívánhattam volna, hiszen mindenünk megvolt, amire egy gyerek vágyhat. Viszont ami mindig is hiányzott, ami talán a legfontosabb lett volna, az az érzelmi stabilitás. Ugyanis hát apukám úgy ott volt így a család mellett, de tulajdonképpen minden boldog pillanatot anyukámmal éltem át, úgyhogy talán azt mondanám legboldogabb gyerekkori pillanatnak, hogy anyukám támogatott így az álmaim megvalósításába. Nyilván sokkal könnyebb úgy felnőni egy gyereknek, hogyha megvan a megfelelő háttér, de sokkal fontosabb, hogy egy gyerek egy támogató, szerető közegben legyen, és én ezért gondolom, hogy én jó szülő lennék, mert nagyon sok negatív példából tudtam példát meríteni, hogy milyen nem szeretnék lenni, és mi az, amire egy gyerek vágyik igazából, és amiket láttam magam körül családokat, mindig irigykedtem például, ha egy barátomnak az apjával jó viszonya volt, hiszen én is mindig arra vágytam, hogy apukámmal csináljunk közösen programokat, és ott legyen mellettem, ilyesmi. 19 éves koromban mondtam el otthon. Én ezt mindig is tudtam magamról, csak a családi elvárás otthon az más volt. Elég homofób családban nőttem fel, ezért így nehéz is volt ezt így vállalni. Hiába tudtam magamról mindig is. Egy kicsit így volt bennem egy ilyen belső elfojtás is, és úgy gondoltam, hogy ez nem normális, ezért próbálkoztam lányokkal is, de az diszkomfortos volt. Úgyhogy így később, így, hogy ráleltem a jó emberre, így könnyebb volt saját magam felé megnyílnom, és így amikor azt éreztem, hogy ez már biztos, akkor mondtam el otthon, de hogy kellett volna, vagy nem kellett volna, ezt nem tudom így megfogalmazni. Akkori fejjel azt mondtam, hogy valószínűleg nem kellett volna így elmondanom, mert csak rossz érzés származott belőle, és elég megterhelő volt, de így visszagondolva talán ez inkább jobban megerősített, és hamarabb túlestem ezen a nehéz lépcsőfokon. Amikor elmondtam ezt otthon, akkor apámnak az volt az első kérdése, hogy és akkor így hogy akarsz gyereket, hogy fogod továbbvinni a családnak a nevét, meg mintha valami nem tudom milyen nagy család lennénk, tehát mindegy, ez vicces is volt, de persze megértettem az ő álláspontját. Vele erről még nem mertem még beszélni, hogy mi szeretnénk amúgy gyereket, viszont anyukámnak már említettem, és akkor beszélgettünk így a lehetőségekről, de igazából nem nagyon jutottunk előre, hogy hogyan lenne ennek a jó megoldása, és így kicsit ilyen reménytelenségbe is fulladt, de anyukám az támogató volt ebbe a kérdéskörbe, maximálisan azt éreztem a részéről. Bennem sosem merült fel, hogy nem szeretnék gyereket, szóval talán így az utóbbi egy évben merült fel először, hogy mindenáron ilyen körülmények között, hogy
belegebedjek abba, hogy vagy depressziós legyek azért, mert egy ilyen országba sikerült megszületni, vagy hogy mondjam, nyilván ha tehetném, akkor mást választanék, de alapjáraton mindig is szerettem volna gyereket, igen. Szerintem bármelyik alkalommal, amikor összeülünk barátokkal, minimum egy barátunk megkérdezi, hogy na mi újság a gyerek témával, hogy akkor csináljátok, vagy nem, vagy külföldön nem lehetne, és elmondom mindegyikőjüknek, hogy külföldön béranya programmal lenne egyedüli opcióként most Mexikóba, 30 millió forint körüli összegnél. Azt nem gondolom, hogy az egy reális dolog, illetve nem béranyával szeretnénk gyereket, hanem mi örökbe fogadni szerettünk volna gyereket, mert úgy gondoljuk, hogy elég árva gyerek él a világon, és valakinek szeretnénk megadni az esélyt, hogy egy jobb közegbe kerüljön. Amit én még elképzeltem, és erről hallottam már mástól is, egy ilyen opciót, és ez tökre tetszett, hogy felkarolni úgymond egy olyan gyereket, akár így támogatni, akinek mondjuk nem adatott meg a lehetősége arra, hogy szülője legyen, és egy kicsit ilyen háttérszülői tevékenységet végezni. A szülőségben a legfélelmetesebb gondolat? Talán az, hogy egy függőség alakul ki, hogy nem tudjuk mondjuk a jelenlegi életritmusunkat fenntartani, vagy mondjuk gondolunk egyet, hogy akkor most elutaznánk hétvégén, de nem biztos, hogy ez gyerekkel olyan könnyen megvalósítható. De ezen kívül nekem sokkal nagyobb félelmem nincs, mert nyilván a gyerekkel jobban be kell előre tervezni a dolgokat, de én amúgy is naptárból élek nagyon, szóval nekem amúgy is az életem az egy ilyen betervezett dolog, és az és nagyon szereti ezeket a betervezett fix dolgokat, szóval nekem nincs igazából ezzel kapcsolatban félelmem. Én csak szülő szeretnék lenni, de én nem félek tőle. Mert szerintem az életnek minden olyan nehézségét is meg kell, hogy lássa, vagy hallja, vagy tapasztalja, ha esetleg majd neki lesz gyereke, akkor ne kerüljön ilyen helyzetbe. Másrészt pedig tudnia kell, hogy a világ az nem mindig csak fehér és fekete, és nem mindig cukormázas, hanem sajnos vannak árnyoldalai is. De hogyha azt mondaná, hogy mi milyen szemetek vagyunk, hogy ezt tettük vele, akkor most így hirtelen erre nem tudnék mit mondani, hogy mit mondanék, de valószínűleg azt mondanám neki, hogy mi nagyon szeretünk téged, és ez a legfontosabb, hogy szeretetben legyél, és megkérdezném, hogy te nem érzed azt, hogy szeretünk, és nem vagy boldog mellettünk? És én biztos vagyok benne, hogy ő ezt tudná, hogy mi szeretjük, és valószínűleg boldogan élne mellettünk, szóval nem gondolom ezt egy ilyen legyőzhetetlen beszélgetésnek. A páromnak szerintem az egyik legjobb tulajdonsága az a nagyon egyenes és tiszta, logikus gondolkodásmód. Nem kombinálja túl a dolgokat, nem engedi magát annyira az érzelmei által befolyásolni. Tehát nagyon realisztikus típus, tehát tényleg teljesen reálisan tud mindent átlátni, és nem engedi, hogy a szíve beleszóljon a dolgokba. Én meg pont az ellenkezője vagyok, hogy én meg nagyon sokszor a szívem által könnyen befolyásolható is vagyok, és sokszor a szívemre akarok hallgatni, holott tudom, hogy nem kéne, de szerintem ezt mindenképp örülnék, hogyha ezt tőle örökölné, vagy megtanulná. Én mindig is sok embertől hallom vissza így a barátaim közül, hogy te túl jó ember vagy, mert én akkor is, hogyha belém rúgnak kétszer, én akkor is harmadjára is kezet nyújtok, és én nem szeretek haragot tartani. Szerintem a legfontosabb emberi érték, hogy kedvesek legyünk másokkal. Hogyha kell, akkor segítsünk, nem kell haragosnak lenni, őszintén kell beszélni egymással, tehát szerintem az őszinteség az mindig megoldja a dolgokat. Tehát a hazugságban mindig belekeveredik az ember, tehát
ezek a fék emberek nem kellenek ebbe a világban, hanem szerintem az őszinte és kedves emberek kellenek, és én ezt az értékrendet képviselem, és ezt adnám át a gyerekemnek is, hogy mindenkihez jóhiszeműen és kedvesen álljon. Valószínűleg pofára esne 100-szor, 1000-szer, mert én velem is megtörtént, a mai napig is. Nyilván egy kicsit át kell látni néha a szitán, de alapjáraton szerintem ez a pozitív hozzáállás az élethez és az emberekhez ez elengedhetetlen, mert anélkül nem jó irányba megyünk szerintem. Én úgy gondolom, hogy az értékek, amiket ha jó értékeket képvisel valaki, akkor azt mindenképp érdemes tovább örökíteni, hiszen ez a világ, amiben élünk, azért nem mondható, hogy mindig jó. Viszont nagyon fontos az, hogy legyenek jó emberek a jövőben is, és én úgy gondolom így a visszajelzésekből és a környezetemből, hogy én például azért szeretnék szülő lenni, mert szeretném továbbadni ezeket az értékeket, illetve szeretném megélni akár öregkoromban is a jó pillanatokat, amikor már nem vesz annyi ember körül, de a gyerekek azok viszont általában ott vannak az idős emberekkel, és megnézve a nagyszüleimet is, akik már sajnos nem mindegyikük él, nekik is láttam, hogy mennyi boldog pillanatot tudott okozni. Tehát szerintem ez egy ilyen természetes dolog, hogy az embernek az utódjai így a jövőben mellette vannak, és a szerető közeg. Szerintem a gyerekek ellen sokkal nagyobb igazságtalanság, mert valószínűleg a legtöbb törvényhozó, aki ezeket a törvényeket meghozza, annak fogalma sincs, hogy ott milyen állapotok vannak. Bele se tudnak gondolni ebbe, hogy tényleg hány embertől, hány gyerektől veszik el ezzel a lehetőséget, hogy tényleg egy tök jó közegbe kerüljenek, egy átvizsgált közegbe, tehát nem fogadhat akárki örökbe gyereket. Át vannak világítva több szinten, és mégis ennek ellenére inkább olyan emberek nevelhetnek akár úgy, hogy igazából nem is akarnak gyereket, hanem mondjuk csak azért csinálnak gyereket, hogy támogatást felvegyenek, és ilyen gyerekeknek is mennyire rossz sorsuk van, és az állami intézményben is semmiük nincs tulajdonképpen, és ezektől a gyerekektől is elveszik a lehetőséget. Szerintem ez egy nagyon rossz irány. Ez nagyon rossz irány itthon. Ez elkeserítő.